Azt hittem, itt vagyunk szembe. És ez az egri vár. Hát nem túl sok. Marad. Aha. Nem volt nagyon csak a szállapban. Hát a túrásoknak azért megvan adva a feladat. Az ilyen trekkingnek látom azt a biciklit. Hát ilyen ez, az ember nem egy napos csillagtúrákat csinál. Mind a kettőnek van a maga szépsége. Mehet volna, mehet is.